Üdvözöllek, kedves hallgató! Ez itt a Do You Speak Magyar című falukutató sorozatról szóló beszélgetés első része, amely a Kárpát-medence magyar nyelvű közösségeinek nyomába ered. Mai adásunkban egy különleges falukutató projektről beszélünk, amelyet a Magyar Írószövetség szociográfiai szakosztálya 2021-ben indított. Ez egy olyan vállalkozás, amely számunkra szépirodalmi, kulturális és közösségépítő küldetés. Képzelj magad elé egy térképet, a Kárpát-medencét és rajta a történelmi régiókat. A Felföldet Kárpátaljával, Erdélyt, a Délvidéket és az Őrvidéket. Ide indulnak azon írók, akik részt vesznek a Do You Speak Magyar falukutató programban. De ők nem turisták, ők figyelnek, kérdeznek, beszélgetnek és írnak. A program célja egyszerűnek tűnik, de valójában rendkívül összetett. Megtudni, hogyan élnek és mit gondolnak ma azok a közösségek, amelyek ezeken a területeken magyarul beszélnek. A Kárpát-medence felfedezése sorozat sajátja, hogy általa az irodalom találkozik a valósággal. Ezt a műfajt úgy hívjuk szépirodalmi szociográfia. Ez azt jelenti, hogy az írók nem csak leírják, amit látnak, hanem át is élik. A falukutatók a történetek emberi hátterét keresik. A hangokat, a tekinteteket, a kimondott és kimondatlan mondatok árnyalatait. A szépirodalmi szociográfia a lélek és a nép hangja. Az elbeszélés, az oral history, amely sokszor pontosabban mesél a valóságról, mint bármely hivatalos dokumentum. Ebben a műfajban a történelem és az életutak egymásba fonódnak. A falukutató írók olyan településekre látogatnak, ahol ma is hallani magyar szót, még akkor is, ha a határ másik oldalán járunk. A helyiek mesélnek arról, hogyan élnek, mi fontos nekik, melyek a nehézségeik, és mit jelent számukra az anyanyelv. Sokszor kiderül, számukra a magyarság nem egy címke, nem politikai fogalom, nem statisztikai adat, hanem egy hang. Egy szó, amelyet a szülő még úgy mond, ahogyan az ő nagyszülei mondták. Egy név, amit nem magyarul írnak ugyan, mégis magyarul ejtik. Egy vicc, egy dal, egy régi recept, amely átvészelte az évtizedeket. Egy élet. A Do You Speak Magyar szociográfiai kezdeményezés célja több, mint irodalmi vállalkozás. Ez a program azt szeretné megmutatni, hogy a Kárpát-medence a magyarság hazája, mely megmutatkozik a történetekben, szokásokban és a találkozásokban. A kutatás alatt készült írások hidakat építenek a határon túli és a magyarországi alkotók között is, éppen mint az ötágú síp. Olyan művek születhetnek, amelyekre 10 vagy 20 év múlva is hivatkozhatunk. A falukutató sorozat kötetei azokhoz szólnak, akikről íródtak. És miért fontos ez ma? Mert egy nyelv nem magától marad életben. És ha senki nem hallja e hangokat, akkor idővel mindannyian elnémulunk. Ezért fontos, hogy az írók útra kelnek, hogy kérdeznek, s leírják, amit látnak, hallanak. A projekt legfontosabb üzenete talán ez. Magyarul beszélni, ahol csak lehet. Érték. Történeti, kulturális és nemzeti érték. És most hozzád fordulok, kedves hallgató. Mit jelent számodra a magyar nyelv? Volt már olyan pillanat az életedben, amikor egy szó, egy mondat, egy tájszólás emlékeztetett arra, hogy honnan jössz? Gondold végig, és ha van kedved, írd le nekem. Köszönöm, hogy velünk tartottál a mai részben. Ha tetszett, iratkozz fel, és hamarosan jövök a folytatással. Új helyszínekkel, új történetekkel és új hangokkal a Kárpát-medence magyar közösségeiről. Addig is vigyázz a nyelvre, amit örököltél. Viszonthallásra!